Szabados kecskemét mezővárassa, nemes főbírája és tanácsához. Hol hazánk egyik legelső vára őszpartiszkum álla, hol Zalán első futása győzedelmi halmot ása ungurinknak, hol a hála szent helyét adó gemelső, hol keverve nincs be még a szentkori pásztori kúnmagyar magyar szív, kecskő még a. Te, mely nekem oly sokat osztogatál, anyás kebeled, hol a boltozat áll melyben gyenge bölcsőm renge, te vedd is ez első szülöttemet el. Aras, noha szűken is, így, ha vetel. Gyászos az, mit búja szívvel itten egy latorfimivel, egy magyar becsületével rogy le két ház drága földi boldogsága. Isten újon szülött helyem, ezt neked szívből szentelem, Vedd kegyessen a nevével, nemes, főbíró és tanács. Személyek Második Endre a magyarok királya Gertrudis a királyné Béla, Endre, Mária kisgyermekeik Otto, Bertoldnak a merániai hercegnek fia Gertrudisnak testvéröccse Bánkbán, Magyarország nagyura Melinda a felesége Soma a fiacskájok az udvarnál Mikhálbán, Simonbán, Melinda bátyai egy zászlós úr, Peturbán a bihari főispán, Miskabán a királyok nevelője, Solom mester ennek fia, Bendeleiben Izidóra türingiai leány, Egy udvornik, Biberach egy lézengő ritter, Tiborc paraszt. Zászlós urak, vendégek, udvornikok, udvari asszonyok, ritterek, békételenek, katonák, jobbágyok. Történt az 1213. esztendő vége felé. Előversengés, prológus Otto és Biberach. Otto, örömmel vonja be Biberachot. Ah, Biberach, örvendj, bizonyal az enyém fog ő, az a szemérmes angyal, enyém fog ő lenni, kiért sokat oly nyughatatlan szívvel éjszakáztam. Ó, Biberach, enyém bizonyal ő. Biberach. Hm, hm. Ugyan bizon, Melinda. Jó. Otto. Ó, mi hideg! Mit is beszélek én ezen megunt fagyos személyi üres szívének, aki eddig sem tudá azt, hogy mit tegyen forróan érzeni. Biberach. Ej, sőt, igen, nagyon tudom, kegyes herceg, ha csak reáltalálok is gondolni, könybe lábbad a szemem. Olyan nagyon tudom heves szerelmünk áldott javát, savát megérzeni. Ottó, hallgass, de mégis hallja csak. Melinda, ó, adsza halhatatlan életet, vagy csak szüntelen álmot ég. Örök minden ható, ha hogy Melinda hold, endimion lehessek általa. Hallja csak. Ő, Melinda szánakoz rajtam, rajta, midőn komor tekintetem tartom szegezve rajta, azt sóhajtván, miért nem maradtam a hazámba? Biberach. Még innét az ördögássa azt ki, hogy szeret. Ottó. De sírt, midőn valék vele. Sírt, Biberach. Biberach. Nevetni, vagy pedig könnyezni, az mindegy az asszonyoknál. Ottó. Úgy, úgy, de a szemem közé se néz. Biberach. Páh, millióm, midőn nekem Luci nem néz szemem közé, előre már tudom, Lucim megint családkodik. Jó hercegem, vigyázz, talán világnál útálata szerelme, és ha nem, mint bánk hitvesétől, meg lesz a kosár. Otto. Akkor Melindáról lemondok, és színlet feláldozásom annyival jobban kötő szívéhez. Ó, bizony, egy asszony álma vajmi gyenge a szép hívségről, és Melinda is csak asszony. Biberach, de bánk az áldozat kipótoló? Ottó, ej, őtet a nagyúri hivatal, Biberach, el fogja én majd vakítani. Ó, jó uram, csalatkozol, szerelmes bánkbán személynek így titok nehéz. Ottó, és még ma kell, hogy ő enyém legyen. Szerelmet érzek én, s csak az meríthet vég nélkül édes Elíziumba, hol önnön szerelmünk, önkirálynénk, szép életünk világa, valódi jó, forrása annak, a mi nagy, koporsú üregében élet, és kívánt jövendünk egyetlen egykezesse, az, de az. Biberach. Kárával a szegény hitesnek? Ó, te elragadtató szerelem, te! amely Éva csábítója volt, ugyan ilyen szerelmet érezett az a kígyócska, prósít a fölöstökön. Ottó, embertelen, most oktatásra nincs szükségem. Biberach, ej hercegem, hiszen, no, jó. Ottó, távozz előlem. Biberach, imhol a királyné. Gertrudis belép. Ottó, no, jöjj! Látod, leereszkedek, s magam jövök hozzád, de mondhatom neked, hogy ez ma udvaromban az íj esztelenkedések közt utolsó fog lenni, mert azért, hogy a király után való bánatjaimat kiverjem fejemből, avagy téged hercegem örvendezőbbé tégelek, soha jobb bágyaim kedvéért nem áldozom fel. Te holnap utazol, Otto, dörmögve. Csak célomat érjem, ha a pokolba is. Megyek. El Gertruddal. Biberach. Ej, ej, kegyelmes úr, vigyázz, vigyázz, mert egy íkeszek sovány fiút az izmos bánkbán bajúsza egy végére tűz. Utánok ballag. Első szakasz A mulató palotának vendégszobája. Több asztalokon kész italok, gyertyák égnek. Gyakor jön be néhány vendég, iszik, s ismét megy kívül táncmuzsika, mely helyjel helyjel megszűnik. Mikál egy asztalkánál szundikál. Első jelenet. Simon, belép. Hm, hát ha mégis úgy lehetne. Furcsa, meglátván Mikhált. Ej, lássa bár az ember, e bizony alszik megint. No, bátyám, ébredesz? Ki is bejárnak emberek, se átmosolyogva nézgélnek. Mellé ül. Mikhál. Felveti szemeit, s kezét nyújtja Simonnak. Őszhajam vagyon, Simon, jó lelki esméretem. Azért bizén nem gondolok velek. Simon, de mégis én velem csak fog szűrítni egy pohárt. No, a bolyóti mortundor fog. Pohárt emel. Mikhál, eszmélkedve kezét mellére nyomja, s sóhajt. Ah! Oh! hazám, szerette jó hazám, bolyót, de vége, már nekik is, jó éjszakát. Felkapván az ezüst pohárt. No, éljetek fenn ott, bolyótiak, ott, ott van élet, itt csak éjszaka. Iszik. Simon. De hát, ha mégis úgy lehetne itt is? Mikhál. Olyan csodálatos hangon felelsz. Simon, remény lesz. Ej, jó éjszakát. Simon, nem gyötrelek, Mikhálom, hát vele. Még gyúntatomnak is csak esküvés alatt nyilatkozhatnám ki, de neked, neked, Mikhál, nem. Én atya vagyok. Mikhál feláll. Simon! Simon, tán kétségeskedel? kedel? Negyvenhat esztendősnél nem vagyok több. Mikhál, ó, Simon, nem hal ki a bolyóti gróf faj. Spanyol hazánkba vissza kell mennünk, csak ott kell a bolyóti fajnak zöldelni. Simon. Vagy Magyarországban. Magam is gondolám már, s elvégeztem azt, hogy minden országból bolyótra vinném. De itt nem aljasul el a spanyol. Elég, ha mind megannyi jó magyar háznépnek ők lehetnek törzsöki. Mikál? Ők? Simon. Hét fiú. Mikhál elszomorkodva leül. De már ez csúnya tréfa. Simon. Hallgas meg engem, Tegnap estve a vadászaton egy őzet kergeték, és egy banyát találtam. Ő alig látott meg engemet, s leroskadott térdére, és tudtamra adta, hogy feleségem immár megszült. Szinte elindultam, amidőn hatott felém nyújt. Ó, légy kegyelmes, úgymond asszonyodhoz, ő egykor egy szegény koldus szemét elkergetett magától, s becstelennek nevezte, mert kettős szülöttje volt hogy most az Istenség adott hetet neki, nyomban emlékébe jött az, amit mondott. Megindulván azon, nehogy fesletnek ítéltessen egy fiat megtart magánál, a többit, hogy öljen meg, azt parancsolá. Mikál. Tigris anya. Simon. Megesketém és titkon általa neveltetem minnyáját. Mikál. Hát az anyok? Simon. Mindig keservesen zokog midőn, az egyet a kezébe vészi, és nem tudja azt, hogy én tudom, miért sír. Mikhál, aztán mi lesz? Simon, mikor majd nagyra nőnek, akkor fogom mutatni csak, hogy ő halljon meg akkor, te örömébe halljon. Minő öröm lesz ez? Már elhagyom Endrének udvarát, s vele leszek. Mikhál, miért sírsz oly keservesen? Mikhál, nem hal ki a bolyóti nemzetem. Simon. Nem, nem, de hát ne sírj. Mikhál poharat kap. Öröm miatt. Ott cimbalom, síp, hárfa zengenek. Ott azt hiszik, hogy ők örvendenek. Nem, nem csak egy az, aki itten örvend, Mikhál, az a bolyóti. Iszik. Simon. Nézd, ezek nem. Vendégek jönnek vegyest békételenekkel, kik komoran minden valakire való ügyelés nélkül leüldögélnek, isznak. Simon, Mikhál mellé ülvén poharat tölt. Nézd, mintha orra vére folyna, úgy kullog be némeik. Manó vigye vígságtokat, hol a szabad magyar érzés az itt erőltetett feszesség láncába kénytelen harapni. Egy békételen. Rossz kedvel nyújtja poharát egynek az összeütésre. No! Második jelenet. Peturbán. Belép, vadon körülnéz, Simon mellett egy székre veti magát. Így? Ördög és pokol! Bizony majom mind egyről egyik. Ó, te szép nevű magyar, magyar! Hely, félre oktalan aggodalom! Mit használ itten a fogcsikorgatás? Főbeüti magát. Bolondos agyvelő! Dörmög. Szabad kívánna lenni mindenik, és torkukon kegyes nagyasszonyuk sült főtje oly mohón rohan le, hogy majd szinte megfulladnak. Lévnyalóvá lettél dicső árpád gyümölcse, te! Simon, bán, hát mi lelt? Mikhál, Petúr, nem vagy magad, nyelvedre vigyász. Petúr, úgy? Igaz, helyes. Mikhál, Simon, miért spanyol hazátok? Bolyótotokban nem maradtatok? Mikhál, csitt, csitt, ez itt, szívére mutat, sebetver. Ó, fiam! Simon, ember, belőled a rossz lélek ordít. Ott élni nem lehet nekünk. Spanyolország halálos ágyában nyögött ránk nézve, hogy kiléptünk abból egykor, azóta megholt. Mikhál, megbizony, de csak békével. Petúr, átkozott jámbor te. Ki békével? Én talán. Ég és pokol, a békés egy bolond, s az is bolond, ki békételen, de én békételen mégsem leszek, míg nem bolondulok meg. Ó, célra, célra, így különben egy bárányi békesség, mi több maga epét okádna itt a békességes tűrés, kiáltva ördög és pokol. Mikhál, de ember, ej, eredj, eredj haza, alud magad ki, menj, menj. Petúr, én? Mikhál, No, legalább beszélj hát egy kicsit alantabb hangon. Az emberek néznek. Petúr felúrik, de majd leül. Ki? Hol? No jó. Nem is beszélek, még csak egy szócskát se. Mindenik kimondatott szó hazud. S az emberekben nyargaló tüdő csak a hazugság ördögének lakása. Így ni, az asztalra könyököl. Hallgatok. Mikhál. S ki jó éjszakát? Petúr. Jó itt szakát? Igen. Majd, amidőn egy nemzetség kipusztul, vagy csontjaimmal a meráni gyermekek fognak tekézni. Akkor, most fogok hallgatni, még ma néma lenni, mint egy kartusziánusz. Ismét dörmög. Ó, miképp ránk, csak a merániakra néz, bámulja a harisnyát. A magyar csak hátulás, sóhajt az íj hazánk nagyasszonyán. Haj, oh, Istenemre legalább csak egy vidám tekintetet mutatna, hát ha színből is. Nem esne olyan nagyon szívére a magyarnak. Ő is meráni. Simon, hát honnét akarsz már most barátokat? Midőn sem a meráni, sem pedig magyar. Petúr, ki mondta azt? Én, smeráni? Hát mikor nevezte testvérnek a tűz a vizet? Csupán csak bennetek van még egyetlen egy bizodalmam, a ti húgotok. Mikhál, Simon. Melinda? Petúr. Felesége a nagyúrnak. Ő vele kedvére játszhat, ti pedig húgotokkal. Mikhál. Szegény teremtés vagy, ha célodat csak asszony által gondolod kivinni. Hát nemzeted? Petúr. Ne ingerej fel! Ó, a nemzet! Ahány fő, szint annyi ész kényes becsülete, mint a köntöse, sérsd meg csak, összvetörni kész, de adj neki hirtelen egy jó szót, s világot teremtve összverontja ellenségidet. Nézzétek, itt is, ott is úgy kiválnak a többi lévnyalók közül, miképpen egy medve több vakondokok közül. Nem méreg az, mely őket oly komorrá teszi, bánat az, hogy bortadnak neki de ami egy fillérbe se kerülne, jó szót, figyelmet nem találnak itt. Harmadik jelenet Miska bán egy ritterrel jön. Miska egy üres ívó asztalhoz megy, stölt. Úgy, úgy, vitéz úr, a magyar bor olyan, mint a magyar barátság, mentől óbb, annál erősebb. Leülnek. Petúr, bosszankodva nézre hogy Hogyha nem dohos. Mikhál, csak a dologra mostan. Petúr, Ah, soká jön. Mikhál Simon, kit vársz? Petúr, de elfogjátok éhát hinni. Mikhál Simon, szólj, szólj! Petúr, a nagy úrt. Mikhál, bánk bánt? Petúr, no, csak ne oly csodálkozást, utána küldtem egy jó futólegény titokban. Lássa azt, hogy itt Mikesnek. Simon, Petúr, Petúr! Petúr. Csitt! Nektek erről egy kukkot se kell ám tudni. Nagy, nagy, ami fenn forog játékon. A haza és Melinda. Mikhál Simon hirtelen az asztalon által Petúr kezét megkapják. Mit? Melinda? Mondod. Miska, poharat emel. A mi nagy királynénk. Vendégek. Éljen sokáig. Petúr, vad tekintettel s vérben forgó szemmel felugrik, öklével süvegét szemére nyomván ordítja. A magyar szabadság! Iszik. Békételenek. Felugrálva, dörömbölve viszonozzák. Éjjen soká! Miska s a vendégek bámulnak. Egy udvornik. Jön. Utolsó tánc. Ismét elmegy. Mind. Jerünk! Elmennek. Negyedik jelenet Bankbán úti köntösben zavarodva egy zugolyban lévő ajtócskában mutatja magát. Nemes mélóság, mindenben gyanakodó tekintet, folytott tűz, mely minden pillanatban kitörni láttatik, és minden környülállás azt árulja el, hogy mindenkor nagyobb indulat dühösködik belőről. Petúr meglátván bánkot, hátra marad. Bánk. Midőn mind eltakarodtak, előre siet. Petúr, ha! Hogy mindent így kelletik találnom! Petúr, jaj, kegyes nagyúr, sokat fogsz még te itt találni, ami akkor nem volt, midőn elmentél. Ó, de hála, hogy itt vagy ismét, orvosolj, ha tudsz! Bánk, hazánk külön-külön vidékein jajt s bánatot találtam s itt íme ellenkezőt találok, s nem tudom, melyik tehet rémítőbbé. többé. Kölyön táján találja engem a serény követ. Petúr, miért hivattatál te engem vissza? Mégpedig titokban. Petúr, körültekint. Titokban bán, titokban, Azonban szólni itt nem lehet, hiszen magad tudod, sőt látod, csúfosan kimutat, hogy egy jól megterítetett asztal legyekben nem szűkölködik. Ezek donognak, és lehet talán, hogy a titkom is kidonganák. Bánk. Titok? Petúr. Szinte súgva. Úgy van, kegyes nagyúr, úgy van, titok, és mégpedig setétben. Bánk megijed. Bán! Petúr. Te is bele vagy keveredve, és ha a veszteségre jön a dolog, tied lesz a nagyobb. Bánk. Bán, bán, hamar beszélj. Petúr. Nem, ó nagyúr, mert azt kívánni, hogy megsúgjanak mindent az emberek csak annyi, mint abban találni kedvet, hogyha sok irigye ellensége van. Pedig mindenkor a legördögebb nadály a sugdosó maga, én az nem vagyok, de jöjj még az éjjel, itt ha eloszlanak házamhoz. A jelszunk lészen Melinda. El. Ötödik jelenet. Biberach, aki éppen kevéssel előbb, mint valakit kereső, belépett, amint bánkot meglátja, megijedve vonja egy szegletbe magát, és alig, hogy Petúr elvégzi beszédét, épp kisuhan. Bánk elkiáltja magát. Melinda! Sok ideig nem tudja magát szóra venni. Az Melinda, jelszavok. Melinda szép, mocsoktalan neve, Ma szemfedélyül szolgál egy setétben ólálkodó csoport között. Titoknak lett zára a Melinda szabad neve. Hatodik jelenet Tiborc. Ugyanazon ajtón, melyen Bánk bejött, becsúszik. Ni, boldog Isten, mégis ő bizaz. Bánk bán, nagy úr. Bánk. Elárultattam? Tiborc. Én Tiborc vagyok, kegyes nagyúr. No, lám! Bánk. Tiborc! Gondolkodva járkál. Tiborc. Igen, mert szólni kelleneik nagy dolgokat. Bank, Melindáról? Tiborc. Nem arról. Bank, Nem. Tiborc. Lopni jöttem ide, mivel a szegény anya s gyermekek velem. Elfolytódik. Bank, No, jól van, úgy. Tiborc. Ó, én szerelmes Istenem, hiszen nem is figyelmez rám, bánk, bán, nagy úr. Bánk. Melinda, és mindig Melinda. Szent név, égi s földi mindenem javát szorosan egybefoglaló erős lánc úgy elomla törhetetlen élted, hogy abból a gazoknak is jutott. Fellobban. Mennyben lakó szentséges atyám, ide minden tudásod égi csepjeit. Nekem, nekem, hogy e nagy fátyolon átlássak, és eszemmel a halandók szívében nézhessek, mint a tükörbe. Tiborc. Nagy úr! Bánk. S ugyan továbbra láttak ők, mint a szerelmes, és azért futom-e én az országot, hogy addig itthon folytsák meg üdvösségemet? Talán ez a királyos asszony azért tetéz munkákat a munkákra, hogy szemem elkábulásakor szívemben a benlakó becsületet megölje? Jaj, s most már ezen setétben bújdosók volnának, akik engemet bolond álmomba számva háborítani igyekszenek, s a végveszélybe forgó becsületem felett rikoltanák. Bán, ébredez, mert meglopattatik bánk. Azonban... Ezek talán csak úgy fogadszolgái voltak egy veszett irígy embernek, aki nyugodalmamat sajnálva itt, szívére ver, szorongatást okozni, s döbbentni szívemet kívánta. Megijed. Megdöbbenni? Ezt előttem egykor úgy festék le, jól tudom, mint egyikét a lélek betegségének. sem lehet, hiszen szünetlen ép. Reszketve. Bánk, bánk! Te nem mered kimondani talán. Ki, csak ki, hogy kacagja a vízhang is árva gyengeségedet. Tiborc. Ó, szent teremtő! Bánk! A szerelme féltő, bánk bán! Kacag! Tüdő, hazudsz! Hazudsz! Fájdalommal fejét kezei közé szorítja. Mit nyughatatlanítsz, setétes álomkép? Mit gyötörsz, incselkedő kiméra? Hát a világnak egyik pólusától a más pólusáig szerelmeimben én miért öleltem mindent egybe? Miért mindent? Miért te benned, ó Melinda? S egy ember, egy haszontalan por, az ütné ki őtet karjaim közül. Őtet? Ki lenne az? Ki lenne az? Világot, itt, világot. Hirtelen, a setétben ólálkodókhoz elmegyek. Elmegy, amerre jött. Tiborc. No, itt hágy. Ah, oh, mintha jönnének, jönnek, csak el... Éhezzetek, szegény férgek, nem ért még a lopáshoz őszti Rettegve bánkbán után siet. Hetedik jelenet. Otto és Biberach jönnek. Otto, frissen beszélj, találhattad magát? Biberach, jelentőleg. Találtam a galamb helyett oroszlánt. Otto, talán haragszik, mit szólott? Biberach, hogy? Eljön. Ottó örömmel. Eljön. Biberach. No, csendesen, dicsér csupán múltával a napot. Ottó. Hiszen maga mondá Melinda, hogy eljön. Biberach. Fagyosan elmosolyodik, s futva azon ajtóra veti szemeit, melyen bánk elment. Maga! Hangosan vérvén, hogy bánk hallgatózhat. Germánciuszt, ki elrejté magát, hogy majd kilesse, mit beszéllenek felőle, nem jó ám követni mindig, mert a szelíd Germáncius tudá az indulatjait mérsékleni. Otto, miért beszéled ezt nekem? Biberach, csak úgy. Otto, te indulat nélkül való teremtmény, esmérleké immár én tégedet? Vagy egy csodálatos embernek óhajtsz látszani, ugye? Légy nekem, parátom. Biberach. Én nem. Ottó. Nem, és miért? Biberach. Hogy más legyen. Ottó. Derék. Biberach. Azon bolondság, amidőn az állapotját elfelejti az ember nevetségesebb, mintha a természetét erején fejül feszíti. Ottó. No, adj tehát tanácsot most. Biberach. Miben? Ottó. Te esméred Melindát. Biberach. Tán, igen. Ottó. Szólj. Biberach. Hmm. minden, ami a fehér személyek szívbüszkeségeinek hízelkedik, egyúttal az már tetszik is nekik. Ők a legundokabb kirúgdalódzót is még dicsőségesnek esmerik, ha benne egy kis rendkívül való van. Egy herceg, egy királyi néne, egy kereszt, aranylánc, mind egérfogók az asszonyokra nézve. Otto, s a derék bánkbán Melindára, Biberach. Férj, kit szeret? Ottó. Elvesztem. Biberach. Ó, dehogy! A fér se várjon az asszonyának szívétől soha többet, csak amit egy becsületes kalmártól. Ez bármilyen szentül is felfogadja a kiválasztott jószáginak a férretételét. Mégis hazud, egész örömmel adja által a legelsőnek, aki értek többet áld. Ottó, miért könnyezett hát, hogy velem beszélt? Biberach. Ez éppen a főbökkenő. Uram, hidd el, hogy asszonyaink ravaszabbak így esetben, mint az ördög, amidőn az elragadni egy bűnös törekszik. Otto. Ó, hát ennyi Melinda. Biberach. Nem hiszem. Otto. Nem. Biberach. Miért akarsz elvenni egy szerencsét, melyet nem adhatsz vissza? Otto. Biberach. Mi lesz hát ebből? Hisz egyszer így, máskor pedig másképp szólsz. Biberach. Mert sem a búdban, sem a szerencsétben soha ok lenni nem kívánok. Ottó, felbosszankodván, megvetőleg. Ostoba! El. Biberach. Egyedül. A repkedő kicsinkelelkek oly sokan donognak a világba, mint a szúnyogok. De vajon hol van az az ember, aki abban elhitetné magát, hogy ő közik tartozik. Sokszor derék, ha egy í ostobát jól megzavarhat az ember, ám de úgy, hogy ő megint mást légyen kénytelen zavarni. Rajta csak kegyelmes ottóm. Ugorj, de biberakot hátra áll, s ilyen szegény egy ember, és pedig uralkodó ember, mégis kezében a nénye szíve, akit egy nagy ország fél. Tartományok hát csak mahinák, amelyeket kisgyermek is megindít, ha félelem s reménység mindenik kereket helyén maradni kényszerít. Gondolkozik. Itthon vagyok tehát. Melinda a jel. Jó, jó, de csak vigyázva. Meg lehet bánkhoz szegődök. Ott van a haza, hol a haszon, s miért ne húzzam azt? Hisz aminek meg kell történni, az anélkül is megtörténik. Kitekint. Ha, Más oldalra a palástal Biberach. Nyolcadik jelenet Izidóra, sietve jön. Ő volt az, ugye ő? Biberach, vállat vonyít. Kisasszony, én száraz reménnyel nem tudlak tovább éltetni. Izidóra, mit? Leselkedő, ezért csaltad tehát kititkomat? Biberach, Hisz Isten, én nem vagyok, ha mást szeret. Izidóra. Való tehát. Melinda. Biberach. És te is tudod. Izidóra. Ha mások észrevehetik, én legyek csak vak. Biberach, ó, szólj, tudná magát Melinda elfelejteni? Biberach. Talán, hisz asszony. Izidóra. dőfösen. Asszony? Te érzéketlen ember, és te is tudod közelről en nemet esmerni. Viberach, Megtanultam emberi elmém ezernyi baklövéseivel. Izidóra. Melinda, ez szerint? Viberach, Asszony. Izidóra. Méreggel. S azok? Viberach, Az ördögökkel is elenyelgenének, ha nincsenek körülöttök férfiak. Kitekint. Jönnek. A legnagyobb hidegséggel ott akarja hagyni. Izidóra. Szemeit tenyerével elfedi. Jaj a szememnek, melyek ezt látják! Jaj a szívnek, mely érezi! Ó, Biberach, ne hagyj el! Biberach, visszavallag. Érted, azt is megteszem. De tér ki most előlök. Egyetlen egy tanácsadásom ez. Kövesd Melindát, szép kisasszonyom, s nehes utána Ottónak nagyon. Sok férfiak, tudom magamról, az olyat, ki könnyű győzedelmet ígér, azért se szívelik, de légyen a meghódítás nehéz, már akkor ők csak puszta büszkeségből is belé szeretnek. Izidóra, megsértetve. Ah, te szemtelen! Elsiet. Biberach. Könnyű válvonyítással. Szegényke. Szünet után. Kár ilyen csinos főért, hogy a velő hibáz belőle. Benne van szép két szem, amely hódítón beszél. Szép ajkak édesen beszélnek, és még egy elcsábíthatóan beszélő szajkúi nyelv, és minden, ami csak beszélhet, azt beszéli, hogy az ész hibázik, a fejecske kong. Elkullog. Kilencedik jelenet Melinda és Otto belépnek. Melinda. Távozz, Ottó. Melinda. Melinda. Távozz, mondom. Ottó. Egy szót csak, Melinda. Melinda. Édes Istenem, mi lett belőle? Ottó. Én belőlem. Melinda. Áll orcádból undok ember. Ó, szerelmes jó Istenem, be megcsalatkozik. Otto. Ó, én is, én is megcsalatkozik. Melinda. Kiben? Otto, Melindában. Midőn bejöttem ez országba, mindjárt a szemembe tűntél. Egy szív után esenkedék, hogy a szívem felosszan. A sok udvari szívek között. Bocsáss meg, a tied volt legegyügyűbb, ártatlanabb Melinda. Melinda. Úgy, úgy, ezért kellett tehát nekem idejönni, és ezért nem ille bánk bán hitvesének a magány mert udvarunknak nagy szüksége volt tapasztalatlan együgyű szívekre. Ó, ez fáj, kimondhatatlanul. Ottó. Midőn Fülöp király ölettetése véget gyanúba jövén, szenvedésemet elbeszéltem oly szerelmes érzést csillámla kedves könnyeidben. Melinda. Jaj, jaj, tehát azon könnyeknek. Ottó. Engedj meg! Vakvalék, mivel szerettem. Ottó többé nem az, ki volt. Ottó odamaradt Meréniában. Más terme itt már általad, Melinda. Akkoron levég teremtve, amidőn először megláttalak, mint gyertya által a világ lesz úgy valék melletted, úgy követtelek, s levésemnek legelső pillanatában eltűnt lételem. vétek -e ez? Melinda. Ó, én csak sírhatok. Ottó. Melinda kémélt könnyít záporát, és mégis esküszöm drágák ezek előttem és vigasztalói megátkozatot jövendőmnek magában. Helyesen mondád, ravaszkölyök. Melinda. Sajnállak. Ó, herceg, szerelmem által egy lehet csak boldog és szerencsés, az pedig bánk. Ottó. Ó, bizonyjal az ő, egy boldog ember. Sóhajtva Melinda lecsüggő keze után hajol, s azt hosszasan homlokához nyomja. Tizedik jelenet Bánk, az ajtócskán ismét visszajön. Vad indulat, miért kergetsz vissza ismét? Meglátván őket tenyerét szemeire csapja. Ó, véghetetlen szent könyörületesség! Erős muzsika bánk megijedve szédelek ki, vissza az ajtón. Melinda. Ah, oszlanak! Ottó. Csak egy szót még, Melinda. Melinda. Bocsás! Ottó. Szavakat láttatik keresni. Melinda! Ó, miért kell nekem olyan nagyon szeretni, mint soha még nem szerethetett egy szív is? Ó, miért kell nekem csak nyögni ott, hol minden érző szív megrészegedne örömébe? Miért, hogy reményem, szerencsém végságait haladja és szerelmem oly vágyakat nevelni kénytelen, melyek talán elmémtől fosztanak meg? Hevesen. Lennél csak egyszer ennyi, Melinda, úgy az álmot utálnám, mivel szemet szememtől elvenni. a szelet, mert elragadná tőlem lehelleted, s a napvilágot, mert képedet csókolná tőlem el. Eszelő szerelmem egy egészen új világot álmod őrültségiben, melynek csak Ottó a lakossa, és Melinda letérdel. Melinda megretten. Térdepelsz? Ottó. Előtted, akit imádok. Ó, engedd meg gyermeki bábmódra minden gondolatjaim enyészni, és csak a Melinda édes nevével agyvelőm betölteni. Melinda s ő térdepel. Bánk, bánk, emlékezzek szavadra. Ottó felemelkedik. Bánknak a szavára? Melinda. Arra. Midőn kezem megkérte, nem rogyott ő térdre. Szép se volt, igen, de egy Alfonzus, egy Cézár állott előttem. Szabad tekintet, szabad szív, szabad szó, kézbe, kéz és szembe szem. Mi nálunk így szokta a szerelmes. Aki itt letérdel, az vagy imádkozik, vagy ámít. Ő mondta ezt, ámító, és bizony bánk nem hazud, s ezért megvet Melinda. Egész bosszúval el akar sietni, de szemközt jön Gertrudis. 11. jelenet Gertrudis az udvari asszonyokkal megjelen, s hol a bosszus Melindát, hol a magát feltalálni nem tudó ottót nézvén egy ideig megáll hátúról, végre szúrósan felszólal. Gertrudis. Hogy sokszor oly hivatlan érkezik az ember, és, indulattal, mi volt ez itt, Melinda? Melinda, keserűn. Édes mulatság, Gertrudis. Nem reményleném, Melinda. Mindent lehet. Köszönöm, nagyasszonyom, hogy oly kegyes valál, s átláttad azt, hogy a bolyóti melindának nem illik falun magányban lakni, mert nagyúrné és alkalmatosságot szerzél nekem ezzel, ott óra mutat, sok édes múlatságra is. Ó, mert hiszen Melinda együgyű. Szinte illetlenül elsiet. Gertrudis. Ajkát harapva néz utána. A kis majom harap. Szünet negyed napig előmben nem bocsájtatik. Járkál végre az udvariakhoz szól. Magam fogok maradni, azok elmennek. Tizenkettedik jelenet Gertrudis Ottó, hát mi volt ez? Ottó, kedves királyi néném, Gertrudis, férre azzal? Ottó, ő, ő, Gertrudis, mi ő? Mi ingerelte oly nagyon felőtet? Otto, szívem! Gertrudis, szíved! Otto, az! Gertrudis, Otto! Otto, mi lelt? Gertrudis, azt kérded Bíborunk bemocskolója? Otto, Istenemre! Gertrudis, mit? Otto, tűrtesd magad! Gertrudis, ki vagy te, és ki én? Az én anyám s hazám Meránia szül téged? A nagy Bertolt vére így fajult el? Ottó, egyszer minden utakat számomra készíted, azután pedig meggyalázol. Gertrudis, a célod nem, de a módjaid utálhatom. Magam készítek útat, mivel beteg testvérem megvidámítása volt késztetőm, nem tiltottam soha tőled szerelmet. Vidámság, öröm, minden csak a szolgálatodra volt, s most fajtalan vére tilalmas úton Melinda bírására csörgedez. Itt áll ím a gyűlöltetett, s az a szép győzedelmes, kit meg kellett volna győzni, amot meg, utálván ezt, engem is kerül. Otto. De hallgass meg! Gertrudis. Meráni herceg! Egy férfiú nem tud kifogni egy asszony személyen, s egy Gertrudis, egy asszony tud országok felett megállni. Otto. Na jó, tehát lemondok róla. Gertrudis. Lemondasz? S le tudhatnád azt tenni? Úgy lelkemre mondom, hát nem is szeretted? Otto. Szerettem, esküszöm, de most eszem szólt fel. Gertrudis. Hazudsz! Az a tűz, melyet a természet alkotott az asszonyok szemébe, oly sebesen elragad, hogy az csak egy nyájas szó is dühös lángokra gerjeszti, s az erőtlen ész elhallgat, ekkor már az észbe bízni csak annyi, mint egy nagy tüzet csupán buzgó imádság által oltani. Otto. De könnyeit tekintvén. Gertrudis. Elkomorodik sír is. Keserűen elmosolyodik. És te róla mégis le akarsz mondani? Nem ösmered tehát az asszonyi szív gyengeségeit? Sem a hanyatló virtusnak-e fogásait? Hiszen könnyezni kell, hogy áldozatja színlet becsét nagyítsa, és a könny az a gyöngy, melyel a halálos ágyba fekvő szép virtus ékesítetik. Ki ekkor is még lemond, az oktalan, bolond. Ottó unatkozva. Néném, tehát mi lesz kedved szerint? Majd bíborunk bemocskolása, majd megvettetett szerelmem által a rád háromolható szégyen gyötör. Gertrudis, tudd meg, kicsin lelkű, hogy e dolog, ha Melinda érdemét temette volna el, úgy kikergettetni kész lehetnék országaimból, és mégis, ha azt megérni kellene, hogy reám mutatva susogni hallanám, Né, itt megyen Gertrúd az öcsekinek kontárval a Melinda elszédítésében. Otto! Otto! De Istenem, tehát szólj, mit tegyek? Gertrudis, te engemet megláncolál, s magadnak egy gödröt ástál, mostan mégis én, én húzzalak ki abból. Otto! Csak te, ó Gertrudis, add tanácsodat nekem, hogyan lehessen ennyi Melinda szíve. Gertrudis, elsárgulva visszarezzen. Hallatlan! Járkál, végre kikiált. Asszonyok, megyek! Otto. Kegyes néném! Ölelni akarja Gertrudist. Gertrudis, visszalöki. Ah! veszel itt arany kalitkád ürében! Árva bíboros teremtmény! Mit gondolok veled? Elsiet az asszonyok követik. Otto. Ha, a bosszúság és a szégyen közt habozván végre kikiált. Biberach! 13. jelenet. Biberach belép és parancsolatot vár. Ottó valamit akar mondani, de ismét abba hagyja. Ki is akar menni, de nem bír magával, és végre az elmosolyodó Biberachon akad meg szeme. Biberach! Vállat vonít, Ottóhoz akar menni, de a kis ajtó figyelmessé teszi. Végre megfogja Ottó kezét, és az ellenkező oldalnak elejére kivezetvén ezt súgja. egy utána, mutas előtte ki, derült tekintetet. kéri engedelmet, mondd, hogy sokat hallottál a magyar feleségek álhatatosságáról. Ez csak próba volt. Örömében még maga fog a királyné elvezetni hozzá, s a résztvevésig úgy is megpuhult Melindatán öleléssel is köszön el nem rabolt bizadalomért. Kikérsz elutazásod végpillanatán egy János áldását üríteni? Ott leszek én majd a pohárnok. A vagy légy magad. Ne, itt egy kis hevítő porokat ád által. Emez pedig nénédnek altató, ha ezt az álom elszólítja onnan, te vissza is mehetsz, Melindához megint. Elmosolyodik. Ottó. Megrázkódik az öröm, félelem és biberak iránt való útálat s szeretet között. Irtóztató, de köszönöm. Úgy van, ő enyém bizonyal. A királyné után siet. Biberach. Hogyha bőkezűbb lettél és fizettél volna, jobb tanácsot is adhaték. Most jobb lesz tartani jó herceg a magyarsággal. No, csak menj! Le akar egy székre ereszkedni, de mintha valami jobb jutott volna eszébe, halkkal felemelkedik, és a belépő izidórának ottó után mutatván a másik oldalon elmegy. 14. jelenet Izidóra fájdalommal néz mind a kettő után, azután elsiet Otto után. Bánkbán. Eléjön a rejtekajtóból, ajtóból, mesztelen fegyverrel, magán kívül sok ideig tipek topog. Hogy e tetem fagyos, hogy e szemek vakok, hogy e fülek dugulva nem valának, egy királyné és Melinda, ó, oh, ó, oh, hidegülve. Megint lehelhetek, megint, és érzem azt, hogy élek. A homály eloszla, megvirrott, felébredék, Irtóztató kilátás a jövő nappalra. Vont ki lelkem most magad azon setétködből, mely eltakarta előled a világot, s emberi vak bízodalomba szűtt. És ilyen asszony őriz meg, ó magyar hazám! Ha, egy fertelmes asszony, kit, hogy ördögi érzésében ne lephessen meg a jobb ember, érthetetlenül beszéli kétféleképpen gondolatjait. De hát Melinda, ó, hát a haza. Itten Melindám, ottan a hazám, a pártütés kiáltoz, a szerelmem tartóztat. Én rám bíz a szunnyadó gondolat, én rám tevéle a szegény paraszt elfáradt csontjait. Nem vélik ők az endülést, mivel bánk a király személye. Esküszöm, meg is fogok felelni ennek, és habár tulajdon síromon fog is a békességetek virágzani. Szed rendbe lélek magadat, és szakazd szét mindazon tündéri láncokat, melyekkel a királyi székhez és a hitvesethez gyermekíthez, oly igen keményen megvalál kötözve. Úgy állj meg itt, pusztán, mint akkor, amidőn az alkotó szavára a reszketve engedő chaos magából kibocsátja. Két fátyol szakasztok el, hazámról és becsületemről. A bocsánatot hörgés közt is mosolygom, ha ölettetésem ezekért lészen. Egy mennykőcsapás ugyan letépheti rólam halandóságom köntösét, de jó híremet ki nem törölheti. Függöny. Második szakasz Setét boltozat Petúrházában, hátul középen egy fekete asztal, mely körül Mikhálbán, Simonbán s a békételenek ülnek, sokan pedig körülöttük állanak. Petúrbán az elől ülő, a feje felett a falon egy kép függ, melyen egy a trónuson büszkén ülő asszony látszik. Mindenik békételen mellett a székhez egy béfedett is van támasztva nagy függő lámpás világít, az előbbeni éjszaka. Első jelenet Petúr A hajnal érkezik, s még mind csak így határozatlanul. Szorongatást okoz talán a jó szerencse, vagy csak összetett kezekkel várakoztok, hogy majd helyettünk fog dolgozni a sors? Hát nem ti voltatok, kik oly mohón kapátok érc pohártokat, midőn vagy három órával ezelőtt ivék a magyar szabadság hosszú életére? Úgy, úgy, hiszen meg kellett volna azt gondolni, hogy csak akkor mernek a kisgyermekek mást fenyegetni a... Midőn hiszik, hogy azt nem tudja senki. Simon. Boldog ki hisz, mert meg nem váltja a jelen való kisebb rosszat talán rosszabb jövendővel. Mi lesz hazádból akkor? Petúr. Megállja még az a sarat. Simon. De mégis, úgy lehet, hogy elmerül. Békételenek, dörmögve igaz? Petúr. Ha, ördög és pokol, biz úgy kívántok itt világosítatást, mint ha a dolog csak engem érdekelne, és bőrötökretán építeni magamnak egy uralkodást akarnék. Simon. Mikhál, te szólj! Mikhál, aki szundikált. No, mit? Csináljatok, mit tetszik, és ahol közegyezéssel megállapodtok, ott megegyezek. Ismét szundikál. Simon. Hm. Csalhatatlan a közegyezés? Békételenek, dörmögve. Kérdés. Petúr. Tehát ti szüntelen csak vízhangi vagytok e szőrszál hasító fontolgatásinak? Miért jöttetek ide hát? Vagy a pillantatnak közellétébe kívánnátok visszamászni? Ó, gyáva lelkek! Mondom, a jövő éjjelre! Simon homlokát dörgölve. És olyan hamar, békételenek, nyughatatlansággal, hamar, Petúr. Zárt néki, míg nekünk nem adja ő, tű asszonyok kezében nem királyi pálcánk, leonnan édes asszonyom, a felette lévő képet ellöki. Egy olyan teremtés, akinek nem ez hazája, cinteremjeinkben, a kinek lenyugodott szülői nem tevék le csontjokat. Ki gyermeki játékinkban is nem osztozott volt, bennünket az vajon szeretheti? Békételenek, elevenebben. Nem, nem! Simon. De hát, ha mégis úgy lehetne. Petúr, hallgass, Simon! Nem érdemes talán az, ami játékon forog, hogy a kockák vetésén kisé karjaink fárasszuk. Felkapván a mellette levő paist, arról a takarót lerántja és a címer rajta egy a trónus alatt vérében fetrengő asszony. Én csak ide tekénytsetek, Nem érdemes mászásra e derék szőlő gerezd? Nem érdemes, hogy a király megint király legyen, s nyakunkra ne hágjon a döjfös meránia. Mind bámulva vonják le mellettük levő pajzsaikról a takarót, s mindeniken az előbbeni címer látszik. Egy véres asszony a királyi szék alatt. Nincs senki is. No, menjetek haza tehát, s vegyétek fel magatokra a töredelmeseknek köntösét, ha ez vétek, s zokogjatok, mint a bolondok, kik vétkekért csapra ütik véreket békételenek, felzúdulva kardot rántanak, s az asztalra csapják. Sokáig éljen a magyar szabadság! Mikhál felütődik. Mi az? Mi végződött? Simon ingadozva. Én nem tudom. Petúr. Egy szegletbe dobván a nála levő pajst. Le a királyi székből, asszonyom! Békételenek. Véressen is! Mikál, Mit? Ó, nagyistenem! Petúr. Milel töreg, vagy úgy? Hát a jövő éjjelre. Békételenek. Pártütés! Mikál felugorván egyik széktől a másikig tántorodik. Ach, oh, pártütés! Petúr. Utálatos beszéd, nem pártütés, kicsikart szabadság, csak nyugodj öreg! Mikhál! Ó, nyughatatlan éjszakám! Simon, Petúr, ti emberek! Írtóztató álomba rengettetek el engemet. Mikhál, öreg, mi lett belőled? Ébredj! Magát mellénél rázza. Petúr, csak csendes egy. Neked semmit se kell csinálni. Mikhál, ó, bán, báne, ez már gyalázat. Simon, Simon, te is közöttök? Ó, nem. Simon, de hát, ha mégis. Petúr, ő is fegyveres társunk. Mikhál. Család vagy bán, az én öcsémű. Uram, teremtőm, szány, mire jutottam? Térdre esik. Irgalom, meg irgalom, Írgalmas Isten, ah, hová jutottam? Elhanyatlik. Simon felfogja. Bátyám! Petúr. No, Hagyd el, üljetek le csak! A vének olyak, mint a gyermekek, kik mindenért sírva fakadnak. Nem is hal ő meg! Simon, de hát, ha mégis úgy lehetne! Az őr kívül. Ki vagy? Szózat. Szabad magyar! Az őr. Mi szabad? Szózat. Melinda. Petúr. Jön! Békételenek. Ki az? Simon. Melinda? Második jelenet Bánk betoppan Bank, Az Isten egy gyülekezet álmodott céljával az, ha elsül és igaz, jó. Petúr! Nem álmodott ez, elsül és igaz, jó. Bank, Úgy, hát szerencsét kívánok. Petúr sa békételenek. Köszönjük! Mikhál! Feleszmélkedvén bánkhoz siet. Bánk, kedves, édesöcsém, Isten hozott egy ősznek oltalom pajzsul. Te meg engem e haramiák közül. Bánk, kardjához kap. Haramia? Békételenek. Hogyhogy? -hogy? hogy? Petúr, semmitől se tarts, bán. Bánk, de hát miért reszket ez az ősz? Petúr, mivel csak gyermek? Mikhál, égre vetett szemekkel. Ó, uram, bocsásd magadhoz egy gyermeket, s adj neki jó éjszakát. Bánk, öreg, világos is meg e dologban. Mikhál, úgy vélekedtem, hogy Petúrnak egy vitézi társaság lesz célja, mint hogy a kalandosok már elhagyatnak. Azonban képzelhedd érzésimet, midőn felébredék, s kiáltani hallom. Le a királyi székből, pártütés! Bank, egészen kirántja a kardját. Való tehát? Petúr. Nem egészen. Csak hogy egy asszonynak engedelmeskedni nem fogunk. Bank, miért? Petúr. Miért? Miért? Te kérded azt, bán? Szegény lélek, sajnálhatom szép gyengeséget. Bank, Gyengeségemet? Petúr. Ne erőszakoskodjál magadon. Tudom én jól, hogy elvesztette lelked egy részét arany nyugalmának. Panasszát nem hallod elnyomattatott hazádnak, és nem látod, mint potyok hazád fiának orcáján lekönnye. Ez a merániaknak izzadoz. Amaz merániaknak a hasát hizlalja vérverejtékével. Ez bőrét síratja, mert merániak takargaták be abba a testeket. Román ugyancsak zendítő vala, meg is fizette Zavihosznál halállal, de a szegény Miciszlavic Miciszláv mit véte, emeráni büszke asszony, hogy tartományait kívánja el. Bánk bán, barátim, a szülők poják, ország felé néznek kisírt szemekkel, mert tán fiúk Endrével ott veszett, azért, hogy egy ötesztendős gyerek nyerhesse a galíci tartományt. Légy boldog, Endre! Ha te királyi pálcád kezébe adtad asszonyodnak, és jóságodnak dícsérni halván úgy veszed incselkedését, mint jó pénzt, íme alatvalóid így segítenek. Bánk. Smit mit vétenek te kemeráni asszony? Petúr. Ó, bán! Ez a derék asszony nagyon értett azon közönséges szokáshoz, de engemet csak nem fog lépre csalni. Jól tudta ő azon mindennapi... Fogást, miképp kelljen az alatvaló nagyoknak orrára az édes reménység üvegszemét nevetve tenni fel. De úgy, hogy azt ők észre sem vegyék. Az olyanoknak, mint te vagy, nagy úr, ő rang, ígéret és aranyhegyek zacskó bazárt szelével el tudá mázos kegyelmét osztogatni, s a jó bolondok, hogy helyét találják, kiveték zsebekből önfagyonyokat. Bánk amit magok vetettek el, királyok vérén vegyék meg azt ismét? Békételenek. Nem úgy van. Petúr. Mi a királyt imádjuk, ám de egy Endrében, egy férfiú királyt imádunk. Meráni asszony nem kell itt soha. Békételenek. Nem, nem. Petúr. Görög, gubás, boér, olasz, német, zsidó, Nekem mihelyst fejét a korona díszesíti, mindegy az, mert szent előttem a királyom, és az asszonyt becsülöm. Ah, oh, de mégis annak én engedelmeskedni nem tudok. Nem, nem tudok, mint Endre a királyunk. Midőn Pozsonyvárban Erzsébetet által vevé Lajos Türingi herceg számára a követség. Ó, mikép állt ott a nő, egész ország csupán nyelvén lebegni láttatott. Köszöntöm uratokat, így szólt. Mondjátok neki, hogy ezen csekészséggel elégedne meg, ha Isten éltet még idővel a legtöbb drágaságokkal fogom tetézni. S kirakta a szörnyű sok kincseket, amelyeken Türingia elvakult. Hogy áll ottan Endre, hátul egy szegletben, Endre, a magyar király? Pirulva morgott a magyar, s te bánk a köntösét rántád, hogy előbre menjen. Sírt bennem a lélek, hogy a pazarlást szemléltem, és minden magyar szeme könnyekbe lábadt. Honnan volt az a kincs? Bánk, nem felelsz? Tulajdonunkat elvevé, s odaadta a hazája béli cinkosinak, s kihúzta a szegény magyarnak a kezéből a kenyért, s azt megette a meráni fegyveres lerontatá atyáink várait, smeráni meráni fegyverest rakott oda. Elszedte hivataljainkat, és a puszta bánnévvel cifrázta fel. Egbert, az öccse, alig törölte le Fülöp királynak a vérét kezéről, s itt a cepúsi földet elnyeri. Bertold az üstékét se tudja még befonni, s már érsek, bán, vajda, s bács bodrog megyékben fő ispán Bánátibertalan, kihal fimag nélkül, s ez asszony egy jöttment jerindódi vegliát atya fiát teremt. Bánk. Igen, de ráskai Demeter, pohárnok. Petúr. Megütközik, s ajkát harapja. A sógorom? Hm. A derék s hasznot hajtó pohárnok a vámot valóban elnyerte újfalun, mert szorgalommal töltötte a királyné kancsóit. Sokáig éljen. Egy kancsót magasan felemel, azután kijönti a földre. Mikhál. A gyermekek tapossanak anyjokon, midőn az atyok messzetartományban fáradt szerencséjek miatt. Gonosság. Petúr! minő szerencséért, hogy enged egy asszony kevé áhitozásinak, Skálmánnak, a fiának, hogy dobot vagy egy kicsiny kürtöt nyerhessen, űzi Galíciából el Miciszlaviczt? Bánk és így hazátok elbúsultjait játszani akarjátok, s királytokat úgy tenni a királyi székre, hogy Gertrudis estén szíve megrepedjen. Fájdalmiban megölni érzeményit, hogy társitoknak könnyeit soha többé, egyszer s, mint szeretni is, ölni is szándékoztok, mivel Gertrudis éppen a király maga. Petúr. Ne élne vissza hát azzal, s ne kapna vasas marokkal a magyar javak közé, mivel részemről én bizonyal orrára kész vagyok koppintani. Békételenek. Mi is? Bánk. De ő azért mégis csak az marad. Petúr. No, nekem ugyan nem az. Ha egyszer ő rabló, királyném is megszűnne lenni. Ezt esküszöm, míg Endre élni fog meg kell erősítenie régi, szent első királyunktól kitett szabadságbeli jussainkat, vagy ha megmutatja, hogy a hazám boldogságán segít ezen szabadság eltörlése, egy szót se szólok, ám de még ez a szokás, ez század árpád vére, a magyar érzés, magyar javak virágzanak, mindaddig azt fogom kiáltani, üst az orrát, magyar, kibántja a tied. Békételenek. Üst, üst! Bánk és ezen szokás tekintve, mi szükség setétben bódorogni? Ha a törvény szokás szerint cselekszetek, nem csak én, hanem minden magyar segítő kezét sietve nyújtaná. Mind Petúron kívül, mintha hájog esne le szemökről. Igaz! Bánk csendességgel. Az őseink becsülettel, s lélekkel estek egykor el. Kicsiny vagyonoknak elnyeréséért, vagy inkább értünk s mi azt mostan magunk javára tartsuk hazánknak omladékain. Azokon, mivel hogy zendülésbe nem fogé kiömleni az ártatlanok a fele barátjainknak vére is, mely bugygása közben fogja a szabadság jajos tüzét átkozni, hörgeni. És tagja légyek e rossz itt én is, ártatlan vért ontani segítsek, és abban eszköz legyek, hogy jajgasson a szabadságunk miatt szegény magyar hazám. Az éltöket s a nyugodalmokat kockára tégyük polgártársainknak, kik mint szülőinket, bennünket is táplálnak. És miért? Mivel, hogy az asszonynak a hatalma büntetetlen teszi azt, mit a közönséges zsivány talán fizetne életével is? Védkül tulajdonítsuk azt neki, hogy a felekzetét jobban szeretné, mint a magyarságot? Ha németek között közületek király lehetne egyik, nem első volna-e előtte még ott is a magyar? Békételenek, gondolkozva, dörmögve. Hisz az való, bánk, és ennek ellenét kívánja mégis mindenik, sőt azt akarja, hogy úgy tégyek én is. Nem magyarok. Soha azt tenni nem fogom. Való, hogy engem az emberek bolondozása megmulattat. Ó, de a véretekbe és az életekbe forró ösztönöm markolni nem kíván, se játszani. Hogy bánk leüljön a setét szövetség gyász asztalához, ahhoz nem csekélyebb, mint bánkisértődés kívántatik. Békételenek egymásra nézvén. Jól, jól beszél! Petúr, nem jól beszél, ha mondom. Simon. Ispán! De hát, ha mégis úgy lehetne. Bánk. Ha oly hatalmatok lehetne is, mint volt Leventa, vagy pedig Kupának, de nékik is elsülte. Simon. Mikhál, gyerünk! Mikhál örömmel. Öcsém! Békételenek, mint felkerekednek. Gyerünk! Petúr. Pokolba! Hát talán nem esküdtetek meg itten? Békételenek. Ismét le akarnak telepedni. Az való. Bánk. Kérlek, ne bánsd őket. Különben én tőlük fogok kívánni egyet, itt mindjárt. Ne engedj jönni annyira, úgy is felelned kell még egyre. Hegyre, mely őrülésre hoz, de férre ezt most egyszer. Emberek, gyertek velem! Előbb való a hit parancsolatja. Istennek a kenetje egy királyfelség. Békételenek, bánkhoz állanak. Petúr, eleig befutván. Az Istennek kenetje Endre, nem Gertrúd. Ez a rabló az nem lehet. Azért csak érjem el, torkom fogom, királyi széke kárpitjának a zsinórjával folytom beléje lelkét. Mint víz özön zúgok minden és ahol találom, ottan rontom összve ez asszony annyit átkozott fejét. Bánk. Várdán belőled most a nemzeti rút gyűlölet, nem az igazság beszél. Jertek velem, magyarok! Szánjátok őtet, mert nem gonoszságért gyűlöl, hanem azért, mivel más-más köntöst visel. Mind. Gyerünk! Petúr. Ki voltak szabadítóid? Ó, te vasravert hazám! No, nyeld le a bilincsed, jajgatvas, edd magadnak a halált! Nem kényszerítelek, magam is tudok hóhérja lenni azon útálatosnak. El akar. Bánk. Megállj! Ezen haza! S felség árulót láncokba verjétek, parancsolom! Én a király személye, én, maga parancsol, Endre a király! Petúr, bánk lábaihoz hajol. Királyom! Bánk, elérzékenyedve felemeli. Petúr, Petúr, Kedves bátyám, ölej meg! Látod, hová tud téged csak neve is vinni Endrének. Lád, mint buzogsz érette, mégis a szívét akarnád kitépni. Hát juté eszedbe még a testvéri háború? Te ott is Endre pártján valál, s midőn jó szágidat elszedte elmerik király. Petúr, eresz! Bánk, Hozzám jövél szökésed éjjelén, még egyszer elmentünk a cinterembe, együtt, lerogytál ott atyádnak a sírjára, s azt mondád, igazad vala atyám, az Isten nem segít soha felkent királyok ellen, nem marad semmi, csak egy szívem, már legyen a föld, melyben nyugszol akárkié, de sírod ölelése, s e mondás enyém marad. Petúr, bánk nyakába esik. Öcsém! Az Isten nem segít soha felkent királyok ellen. Már legyen akár a föld és a vagyon, egy szív marad, s így szent haza békesség. Mind bánkhoz tolakodnak. Az békesség! Mikál. öcsém, uram, teremtőm! Bánk, mintha mind egybe akarná ölelni. Ó, Endre, győzedelmeskedj bár országokon, de ilyen győzedelmet, mint bánk neked nyert most, nem nyers soha. Az őr kívül. Ki vagy? Szózat. Szabad vitéz, az őr. Jelszód? Szózat. Melinda. Bánk. Melinda. Ó, kigyógyít engemet meg. Mind egy oldalra tolódnak. Ah, ha, árulás. Harmadik jelenet. Biberach. Jön. Csak biberak? Békételenek. Ah, haj meg! Biberak. Nyugodtan visszalép. No, lassan! Eljje, millióm! Bizúgy nekem estek, én helyettem, hogyha itt más állna, tán a nyavaja is kitörné. Kedves vitézek, csendesen! Biz az ördög nem alszik? Ej! szégyen gyalázat kardot ragadni! Csalfa alázódással. Egy magyar csak egyik bajusza végével pokolba űzhet egy íj szegényke németet. Simon. Melinda. Mikhál. Hol loptad el hugomnak a nevét? Biberach. Ahol magát más lopta, a királyné dombérozó mulatságában. Bánk, Mikhál, Simon. Ember! Biberach. No, hadd beszéljem hát magam ki, de... Igazán megszeppenve. Ördögbe is. Valóban, most eszem, fel kell tekerni. Átkozott hajón eves szerencsém, s elül, hahogy ahogy reája nem vigyázok. Bank. Kóbor, hogyan jött a Melinda név nyelvedre? Biberach. Pá, tehát mégsem tudod? De igaz, hisz a királyné prüszkölő, becsrang porától egész bolondulásig elszédültélte. No de szó, ami szó, ők szépen is fogálnak a dologhoz, úgy, mint nagyúr, ej, bánk, bán, így, meg így. Nem illik ország első nagyja, hogy így, meg, meg így. Felhozta hát ide szép együgyű feleségét a nagyúr, bármint dörömbözött szerelemre féltő nagy szíve. Bánk, ember, biberach. Csak csendesen, ó bán! Most az egyszer úgy kell már viselni magamat, hogy a hajlandóságodat megérdemeljem, mert ebül leszek. Lád, bán, sokan tudták ezt a regét, és ha igazat kell szólni, addig én is sípot faragtam nádatok között, míg benne ülhettem, s szemekkel néztem magam körül, nevetve mást. Véletlen így tanultam azt ki a mit szorgalommal sem tudtak sokan. Ispán uram, te oly merőn tekintesz reám, s nem tudod, hogy csak ezen éjszakát lett volna szükség el nem lopni bánkbán nagyúrtól, és hogy addig, míg ti itt vele vagytok, otthon Ottó és Melinda. Mikhán Simon bánk egyszerre. Melinda, húgom? Fattyú, megöllek! Biberach. Ezt ugyan bizony szolgálatomra nem reményleném. Lád bán, királyod a kezedbe adta egész hatalmát, s így, hogy egyikének vagy másikának útjában ne légy, el kell-e ország vizsgálásra menned. Petúr, mérges kacajjal emeli fel ökleit. Gyalázat! Ellágyulhattam. No, bánk, hát nem kacaksz velem? Bánk, összecsapván kezeit. Pokolbeli irtóztatóság büntetései földünkre jöttetek hát már, hiszen ni itt világos egészen, amit én üres fejük ki nem tudtam találni. El a királyhoz, a császárhoz, a pápához elmegyek, s hogy elpiruljon, lerántom e parázna bíborosról a szép álorcáját kacagtatón. Ó, légy velem, hideg vér, légy velem! Ne hagyj el álhatatosság, hogy merőn nézvén szemek közé becsületes tekintetemnél elvakuljon a szentségtörő. Meggyilkolom ott előtte a bíboros gazembert, és ha a vesztőpiacra hurcolnak, kiáltom, azért jutott hóhér kezébe bánk, mert hitvese virtusát bosszulta meg. Biberak Pák, Milliom, bizonytán nem tudod, hogy csóka csókatársának szemét ki nem kaparja, mert ám mint sem oly nagyot bokázzon a bíbor, bizonyal előbb feláldoznak tíz bánkot is. De gyilkod is haszontalan fened, az útakat jól tudjuk elállani. Vesztő helyet se fogsz te látni, hogy ottan rikolthassál, az íj rikoltó titokban szokták ám eloltani. Bánk, német! Te megnyitottad a szemem, s így kábaságot akartam tenni. Nem. Szeggel szeget, hisz a tilalmas és megengedődhető ravaszkodás úgy állnak el, mint a hazug s igaz. Megmenthetem talán még nem, de ó, szólj, Biberach, lehetne még talán meggátlanunk. Szólj, szólj! Biberach, öklét összeráncosított homlokához nyomván, igen mély, de rövid gondolkozás után. Talán, Gyerünk! Bánk. Ember, ha még késő nem volna, ó, angyal, szerezd meg üdvösségemet. Ne menjetek széjjel mindjárt, barátim, hogy megtaláljalak, ha hogy talán lehetne szükség rátok. Mikálhoz. Ősz, remély egy nyugodalmas éjszakát. Mikál, uram, Szent Isten, adj te! Mind morogva. Ámen, úgy legyen. Simon, Szabadist szerette húgomat, Melindát. Bánk. Csak egyszer őtet a kezem közé vehessem, ó, miképp fogom kacagni a gyáva herceget, s ha húsomat lerágja a kerítőasszony, akkor még csontomon is elviszem Melindát, hogy elhagyattatott helyen legyen, inkább kenyéren s vízen, mint sem itt pompában bíbor és a hermelin bemocskolásra eszközül vettessen, s szolgáljon egy bujának, akinél még drágább s becsesb előttem a kutyám el. Biberach, maga elejébe dörmögve, követi. És jó ez is, egyik csak nyerni fog. El. Petúr, egy ideig merően nézi minnyájokat, kik elgondolkodtak. No, üljetek le hát, azt mondta, hogy maradjatok. Mind. Székekhez ballagnak, leülnek, s az asztalra békételenül könyökölnek. A többiek körül-körül a fal mellett levő padokra telepednek, és vagy térdekre bókolnak, vagy fejeket hanyatt a falnak támasztják. Jó, jó, maradhatunk. Mikhál. Bolyót, bolyót! Kopácsolásokat lelkem menyasszonyi ágynak gondolá, pedig becsületünknek egy koporsót szegeztek. Ó, Melinda! Bánatosan lehajtja fejét, s végre elszunnyad. Simon mellé ül, még hiszem, tán jóra fordulhat minden, maga elében néz. De hát, ha nem, kevés spanyol szív, hol maradsz? Hamar tűnő örömremény, mi vagy te? Játszik képzete a kívánkozó észnek, mosolyg, s meghal. Petúr az ablaknál egy székbe vetette magát. Jó éjszakát! Mind. Anélkül, hogy megmozdulnának, dörmögik. Jó éjszakát! Petúr magába morog. Virrad, nem úgy, nem úgy ti földi istennék, ne gondoljátok azt, hogy minden irtózik hatalmas hangotoktól. Hirtelen visszatekint. Hát alszotok? Mind, lassabban. Jó éjszakát, szakát, Petúr. Aludj, mohón, kilobbant hazafiság. Elragadtatva néz ki a hajnal csillagra. Dicső fény, csillag. Hirtelen gúnyolva Lopott fény! Ej! Lassan. Jó éjszakát! Függöny!